tudod, hogy itt vagyok? Instagram. Jók a képek. Kösz. Jól vagy? Nem tudom. Egész nap arról törekedtem, hogy ezt szeszed célagoszt lássam, de amit látok, az ez. Ja, az meg szíves. Tudod, az apád aggódik, érted? Ezért vette meg, nem ő. Annyira elfoglalt, hogy nem tartotta be az ígéretét, és hogy értem jöjjön. Kész idejét azzal tartja, hogy anyámmal üvöltsön. Mert utálja őt jobban, mint hogy engem szeressen. Néha a dolgok nem ilyen egyszerűek. Néha minden szar lesz. Mindenkinek van baja, főleg az apáknak. És olykor elbasszák. Néha, legtöbbször. De ettől meg szeret. Ha szeret, hol van? Valahol lent. Téged keres. Figyelj, adj neki még egy esélyt. Nem mindig a legjobb, de igyekszik. Ez mindennél fontosabb. Készen állsz? Igen. Nincs gáz? Pa, annyira sajnálom. Én csak csillagokat akartam nézni veled. Tudom, apa, nem gond. Most már itt vagy. Ez mi a pokol? Nézd azt! Láttad?